Na, hát hello, sziasztok, hát itt van Rich Games, és hát végre az első híradó része, kezdjünk is bele. Halkan bugja az új Xbox, hogy költsd a pénzed. Az Xbox One-on szebbek a játékok, de csak saját elődjénél egy jobb PC simán hozza ezt a szintet, viszont az nem ilyen kicsi és halk. Péntek hajnalban éjfélig kellett várnom arra, hogy bekapcsoljam az amerikai premierre egy időben Magyarországra érkező egyik első Xbox One konzolt, mert ha korábban tettem volna, a készülék letiltotta volna magát az internetről. Bár az idén már hivatalosan rendes gyártói garanciával, lokális szolgáltatások támogatásával biztosan nem lehet megvenni Magyarországon az új gépeket, a Play It videójátékos kiállítás szervezői kölcsönadták nekünk az egyik Xboxot, amelyet a látogatók is kipróbálhatnak majd a rendezvényen. A videó helyén pont elfér. A dobozból kivett gép könnyű, de nem egy kecses darab. Nagyjából akkora, mint egy régi videómagnó vagy erősítő. Az Xbox 360 összes változatánál több helyet foglal. Első próbálkozásomra be sem kapcsol, de hamar kiderül, hogy a külső tápegységbe csatlakozó szabványos kábel nem kellően precíz kivitelezésű, túlságosan könnyen kicsúszik a helyről. Később még pár alkalommal helyre kell igazítanom. Hát így néz ki az Xbox One. Hát én szerintem a 360 az kicsit az szebb volt, meg úgy jobb is volt. Az új irányítói, hát nem valami szépségesek. Jó felső rács, ott kifújja a processzort, elmerte hőt, szóval itt, meg itt. Igen, szóval kezdésnek belököm a gépbe a FIFA 14-et. Az új Xbox-ban már nem tálcás meghajtó van, hanem egy nyílás, mint a Mac laptopokon, a játékok pedig DVD helyett Blu-ray-on jelennek meg, amelyen sokkal több, akár 50 GB adat is elfér. Soha nem szerettem a sportjátékokat, de ez elég látványosnak tűnik, a virtuális szurkolók is nagyon élethűek. Egyedül a játékban szokásos magyar szinkron hiányzik, hiszen a konzolt hivatalosan nem is lehet megvenni itthon, nem készült magyar kiadás. Hát igen, az új Forza azért feladja a leckét részletességben. Hát ez az új Forza nekem nem jön be. Mint nekem egyik Forza se jön be. Aha, szóval így néz ki a Kinectje. Ilyen a Kinectje, és így néz ki. Mondjuk, figyeljetek ide, akinek lesz annyi pénze, figyeljetek, itt van. Az Xbox One vennék új Xboxot. Az Xbox One korrektül összerakott gép, egyedül a vásárlóra kényszerített drága kamerája a probléma. Hivatalos bevezetés előtt nem merném megvenni, mert a 160 000 forintos játékprogram nélküli vételárért a jelenleginél több szolgáltatást várnék. Egy amerikai vásárlók számára az Xbox sokkal jobb választás lehet, hiszen a gép érti a beszédét, és internetes TK-t meg egy sor egyéb szolgáltatást is használhat róla. Ennek zöméről a magyaroknak még le kell mondaniuk, az első játékok legtöbbjét pedig már évek óta kapható első konzolgenerációra is kiadják. Valamennyivel csúnyább grafikával. Egyelőre jobb választásnak tűnik venni két új játékot a régi Xboxra és várni egy évet az újjal. Hát ezzel én is így vagyok, mert hogyha most végül is megnézitek, akkor most 160 000 forintot nem... Na, hiába költitek el, hát... Ugye nincs semmi értelme. Tokió legmenőbb tanulmánya, hát nagyon. Szóval Arnold Schwarzenegger nélkül jó volna. Ütősnek tűnik a se volt kár, hogy főszerepet nem a rendes színész kapta. Nézzünk egy kis Forma 1-es hírt, hogy akik sportos ezekben járnak, vagy szeretik a Forma 1-et, mint például én is.
Az égiállás megállíthatja Vettelt esélylatolgatás Brazíliában. Hát igen, itt van Vettel. Hát lehet, hogy megállíthatja Vettel, de mondjuk Kovalainen, jó, Grosjean, Rosberg is, mondjuk így is még Vettel lett a intermediate gumikon. Az eső miatt lehet, hogy Vettel kicsit bajba lesz. Az eső Webber esélyeit is javítja, mert szárazon nem lenne sok esélye Vettel ellen. Igen. Szóval az ellenfelek esőformájában kaphatnak ritka ajándékot a brazil nagydíj hétvégéjén, de a pénteki edzésnap alapján még így sem vehető biztosra, hogy a zsinórban 9. győzelemre hajtó német verhető lesz. A legkomolyabb kihívónak Rosberg tűnik. Sebastian Vettel már a múlt hétvégén Austinban új rekordot állított fel azzal, hogy egy szezon belül sorozatban 8 győzelmet aratott, de a brazil nagydíjon utolérheti az abszolút csúcstartó Alberto Ascarit, aki 1953-52-53-ban két idényen átívelően egy versenyt ki is hagyva nyert egymás után 9-szer. Az elmúlt hetek fejleményei alapján kevés esély volt Vettel megtorpanására, egy dolog azonban most mégiscsak közbeszólhat. Az eső. Hát igen. Vettel kicsit most elbizonytalanodott, hogy mi lesz, mivel hogy ugye eső lesz, meg minden ilyesmi, és akkor tudjátok, hogy akkor na hát vágjátok. Én úgy gondolom, hogy attól, mert hogy ilyen van, de viszont még akkor is. Na most nézzünk meg, hogy egy kis játék is belemenjen a hírekbe. World of Tanks, a hónap tankja a 113. Hát én nem nagyon pártalom a kínai ágat. Én inkább a ruszki, angol, német körül forgok. Klánháború. Szóval meg azt hiszem, hogy van izé is. Mint hogy CB az van. De viszont és hogy aki nem tudná, World of Tanks az kijött Xbox 360-ra is. Beta rewardot adtak nekik, most Playtoons Wargaming Live, World of Tanks in Las Vegas. Hát igen. Nagyjából már lezárult a bétája ennek a World of Tanksnak, a Xbox 360 Edition-jének. Szerintem nagyon egy jó kis játék lesz ebből, attól mert, hogy ugye így van ez az egész, de hát most nem tehetünk róla, eléggé jól meg lett csinálva. Én még nem játszottam vele, de kíváncsi lennék rá, hogy milyen lehet, szóval, hogy értitek. De viszont a Minecraft 1.7.2-re már kijött jó rég, aki szóval lehet már játszani vele, Team Extreme klienssel lehet. Na hát akkor ennyi lett volna az első híradó szerűség. Hát megpróbálunk még egy kicsit aktivizálódni, mert láttam, hogy ugye nem nagyon vagyunk így aktivizálódva, szóval, hogy értitek. Na mindegy, hát akkor Rich Games voltam. Továbbra is. Szevasztok!